Sziasztok, ez itt a Gamerland, és én Norbi vagyok, és ebben a videóban a mézes kalács hadművelettel fogunk játszani, és fogok. Ezt csak nézitek, fogok tartva. Új játék. Na szóval. Akkor, na. Nem kapta meg, ez mi? Batman. Megint gazdag karácsonyom lesz. Lopok nagyon boldog a sok ajándéktól. Mindent elviszek. Jaj, hogy lopik. Az milyen varázsló. Ilyen varázsló. Csiréba, abrakadabra, Chewbacca. Az így ilyen futószala volt ott. Csak így elment. Ez a lehelet, vagy mi? Ez ki? Levegő. Ebből már elegem van. Hány ember karácsonyát akarja még tönkretenni? Sürgősen ki kell találnom valamit, hogy megállítsam. Kelj életre, te süti! Ki a tolvajt majd sokszor kiüti! Legyen a neved Éli, ki nem fog lopaktól félni! Szevasz, tavasz! Hol vagyok és ki vagyok? Valójában tél van, és te egy játék közepében vagy, és a neved Éli. Éli, ez nem nekem való. Nem látod, hogy én nem vagyok egy angyal? Jó lesz az neked! Na, a küldetésed az, hogy visszaszerezd az ellopott dolgokat lopaktól. Nem lesz nehéz megállítani, mivel a kripli cukorkákat hagyott maga után. Nos, hát akkor én indulnék is, hogy minél hamarabb visszaszerezzek mindent. Azt jól teszed, mivel reggelre minden ajándéknak vissza kell kerülnie. Akkor most az utadra engedlek, és majd a távolból foglak figyelni, és segítek, ha kell. Csak cukorkákat és sok szerencsét. Jó, haladjunk már, mert már játszani szeretnék, és nem akarok játszani, és nem tudom. Csak haladjunk már, nem híre már. Cukorkákat hagyott maga után. Nézzük az irányítás, ugrani évek. Ez mi? Ez. Essünk le, gypsy. Ebben leggyorsabban futás, aha, ez mi? Ugye ez ilyen kidurrant, ez Luffy, aha, jó van akkor. Na, egy cukorka meg, nem tudom, hogy kerül ide. Amikor... mindegy. Fussál már gyorsabban, bazd meg. Nincs ide. Isten. Ott volt ez ott, itt is van egy szalomcukor. Végre van. Most oda megyünk fel. Itt is van egy jó. Akkor most ott is van egy kanapén. Széken is volt egy, akkor ott is van egy. Olyan érzésem van, mintha valaki figyelne. Figyelj, az a levegő. Megy ki. Hely. Menj már fel a karácsonyfára. Ide menj, itt szanszok. Na, nem lehet rajta maradni, jó, hagyjuk. Akkor menj
Menjünk fel itt a kanapére, ott is volt egy. Mit fakarod a fejedet és a garázsodat? Levegőbe lehet gyorsan. Istenem, valami gyorsutást lehetett volna, az egyik lába megégett, a bal lába az jól megégett. Még távol ilyen kurva kicsi vagy innen. Kurva kicsi, oda megy hozzá, megnő, ilyen gigant. Istenkém, ez a játék, bazd meg. Maradjunk már. Nem lehet ebben gyorsabban menni. És csak át lehet nézni a falon, jó van. Erre, ebben látunk oda. Ez sikerült. Ó, még ott is van egy. Akkor elmegyünk még azért. Gyors. Ezért felmegyünk ide. Jó, belebaszom a fejemet a plafonba. Gyerünk. És akkor most hogy kell oda felmenni? Így. Vagy hogy? Már tudom, rá kell menni az asztalra. Rá kell menni. Így. Rámentünk? Rá se? Így gondolom, most akkor neki kell futni. Bassza meg! Úgy tudom, hogy úgy kell. Hát láttam. Hát láttam már az én videóban ezt a játékot, hát... Ó, bazd meg, rossz helyre hoztam. Hát én már... Ó, ennek ezt a játékon mi játszol, az egy olyan fos, mint egy fú. Csak én vagyok a balfasz, nem tudom. Haladjál. Na jó, van, még egyszer próbálkoztam, nem sikerül, én abba hagyom ezt a szart. Létrát nem csináltak volna valamit. Esél rá nekem az anyád. Esél már rá. Milyen szar játékot van. Én leszarom ezt a játékot. Mindegy. Én Norbi voltam. Sziasztok. Köszönjetek és mézeske. Ennyi volt, le is töröldek a faszomba. Na csá, sztok.